Szeretnek imádkozni és olvasni Isten igéje. Most az húsvét időszak, ahol emlékszünk, hogy Jézus az megváltó. Halleluja. Az nagyon fontosabb, amikor emlékszünk, hogy Jézus az megváltunk. Halleluja. Nem félünk, és hiszünk, hogy amikor Jézus visszajön itt földön, fogunk újra uralkodni vele az esztendő királyság. Halleluja, halleluja, halleluja. Most szeretnék olvasni együtt János evangélium 19. fejezet, és 30-tól 35-ig. Halleluja. Olvastunk együtt 30-tól 35-ig. I want to read with you in this time of Easter, and I wish you happy Easter. In the name of Jesus, happy Easter. And we remember our Savior Jesus, like our Savior who saved us from this, from the sin and to be righteousness. Yeah, hallelujah. And praise be to the Lord, praise be to our Jesus who changed the situation. Hallelujah. Who changed our situation. Let us read our verse. That's the John chapter 19 from 30 verse until 35. Let us read in the name of Jesus. When Joshua therefore had received the vinegar, he said, "It's finished." He bowed his head and gave her his spirit. Yeah, the psalmist Agadic. Therefore, the Judah, because it was the preparation day, so that the bodies wouldn't remain on the cross on the Sabbath. So, for that Sabbath was a special one, asked of Pilate that the leg might be broken and that they might be taken away. Therefore the soldiers came and broke the legs of the first and of the other who was crucified with him. But when they came to Joshua, Jesus, and saw that he was already dead, they didn't break his legs. However, one of the soldiers pierced his side with a spear, and immediately blood and water come out. He who has seen has testified, and his testimony is true. He knows that he tells the truth, that you may believe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, praise be to Lord. Now, I like to speak with you about the blood and water. Hallelujah. So, it's very important to know the meaning of purification and sanctification. So, the blood of Jesus
can purify us. Hallelujah. So now we are speaking when Jesus here in my version they say Joshua, but in Hebrew Joshua it means Savior. It's Jesus. Hallelujah. That's what I want to tell you. So let us speak Hungarian language too. Itt Biblia írta Jósua, Jézus ugyanaz megváltó. Amikor Jézus volt keresztben, ő meghalt, de megvált az bűneinket. Átadta az áldást egyszer. Büntetés, bűnbocsánat. Halleluja. Az büntetés, bűnbocsánat. Betegség, jó élet. Szégyen, üdvösség. És sok dolog, amit Jézus megvált. Átadta áldás. Szégyen, üdvösség, ó dicsőség. Halleluja. Ez nagyon fontosabb az Isten igéje. Emlékszünk, hogy Jézus kereszten Isten Jézus adta az élete, hogy hogy kaptunk másik életet, nem csak halál, hanem jó életet. Nem pokolba, hanem mennybe fogunk menni. Halleluja. Ez nagyon fontosabb. Ezért dicsérjük az Urat minden nap, minden perc, mert ő jó az Úr, és örökkévaló kegyelme. Halleluja. Szeretnék énekelni veletek az dal, azt jelenti, hogy néma Golgota. Szeretnék énekelni veletek az afrikai dal, az néma Golgota. Nimefika kwake Yesu, kweli neema yako Golgota, ni kama bahari kubwa, neema tena ya milele, neema ya kutosha. Nilipofika Golgota, nikaiona huko neema kubwa kama mto, neema ya ajabu, neema yako Golgota, ni kama bahari kubwa, neema tena ya milele, neema ya kutosha. Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado neema yake kubwa. Neema tele ya milele.
Golgotha az ahol Jézus volt kereszt. Amikor Jézus meghalt, az Golgotha. 5. Az ahol kaptunk kegyelem. Akkor Golgotha kegyelem, az nekünk keresztény kaptunk, az kegyelem ott Golgotha, hogy Jézus megvárt minket. Halleluja. Az nyimbo ya wokovu, az nyimbo ya wokovu, azt jelenti, hogy az dicsír dalok, az Swahili nyelv, az néma ya Golgotha, az Swahili nyelv, halleluja, mehetünk, hogy néma ya Golgotha azt jelenti néma, az kegyelem, Golgotha, az Golgotha, halleluja. Akkor dicsírjük szépen. Nilipofika Golgotha, nikaiona huko neema kubwa kama mto, neema ya kutosha. Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tena ya milele, neema ya kutosha. Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tena ya milele, neema ya kutosha. Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado vema neema yake kubwa. Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tena ya milele, neema ya kutosha. Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tena ya milele, neema ya kutosha. Nilipoona kwanza Yesu alichukua dhambi, neema ikasika na moyo ukapona. Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tena ya neema ya kutosha. Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tena ya milele, neema ya kutosha. Az neema ya akutosha, halleluja. Az Isten kegyelme, halleluja. Aha. Most az második Kiswahili dal, hogy hakuabudiwa wa kuheshimiwa ni wewe Mungu Bwana. No one can praise only you, God. Nincs másik, amit fogunk dicsérni, magasztalni, csak Isten neve. Halleluja. Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe. Wa kupewa sifa
wewe